Gárdonyi Géza, tyúkanyó mostoha gyerekei. Tavasz felé egy szép napon megfogták tyúkanyót az udvaron és bevitték a szobába. Jaj, jaj, kiabált tyúkanyó, segítség, kakasok, pecsenyének visznek! De hiába volt nagy ijegység, tyúkanyót nem pecsenyének vitték, hanem rátették egy szakajtó kosárra, 15 tojásnak a tetejébe. Ezt már szeretem, szólott a tyúkanyó mosolyogva, és jókedvűen terjesztette szét meleg, puha szárnyait. Betakarta a szép fehér tojásokat a szakajtóban. A harmadik hét végén így szólott. No, holnap kikelnek az én kis csibéim. Hallgatózott, hogy mozognak-e. Nem mozogtak. Ennyi, de furcsa, szólott tyúkanyó a fejét csóválgatva. A negyedik hét végén mozgolódás és kopogtatás hallatszott a tojásokból. Az egyik tojás egyszer csak fölroppant, és egy kis, sárga fej pislogott ki belőle. Sáp-sáp, mondta. Jó napot, édesanyám! Nini, felelt a tyúk elcsodálkozva. De furcsa csirke vagy te! Aztán fölroppant a másik tojás is, és abból is kimászott egy aranyos, sárga apróság. Sáp-sáp, jó reggelt! Szólott rápislogva tyúkanyóra. És kikeltek a tojások egymás után mind. No, szólott akkor tyúkanyó. Azt látom, hogy nem az én gyermekeim vagytok, hanem valami kacsái. De mindegy, az én szívem melegénél nőttetek eddig. Nőjetek tovább is, fölnevellek benneteket szeretettel. A kiskacsák hálálkodva sápogták körül. Jaj, de ügyetlenek voltak. Csak billegtek a lábukon, nem tudtak mindjárt megállni. Péterke akkor egy kis tányér vizet tett eléjük, meg csalánnal kevert korpát. De a kiskacsák először a vízhez szaladtak. Ittak belőle, és csak aztán fordultak a korpához. A korpa ízlett nekik. Úgy habzsolták, mint Péterke szokta habzsolni a túrós csuszát. Aztán ismét ittak a kiskacsák. Belemerítették kanálformájú szájukat a vízbe, fejüket az égnek emelték. Sáp-sáp, jaj de jó ez a víz, jaj de kitűnő víz! Az egyik kacsa bele is mászott a tányérkába, és megfürdött benne. Ennyi, te illetlen, szólt rá tyúkanyó, nem szégyelled magad bevizezni? Milyen lesz a ruhád, ez a szép kis sárga selyembundácska? Olyan kényes, hogy minden meglátszik rajta. De mikor olyan jól esik, felelt a kiskacsa, megrázva bundácskáját, amelyről lefutottak a fényes vízgyöngyök. Gyerünk sétálni, mondogatták esdekelve a tyúkanyónak. Majd holnap, felelte tyúkanyó, most még gyöngék vagytok, bújjatok a szárnyaim alá, aludjatok egyet. A kiskacsák bebújtak anyjuk szárnya alá. De jó meleg van itt, mondogatták ásítozva. Másnap meleg tavaszi nap volt, aranyos napsugarak omlottak az égről. A tyúkanyó kivezette a kiskacsákat az udvarra. A kiskacsák ott szaladgáltak, bogaráztak a fű között. Félszemmel fölpislogtak az égre, és így beszélgettek. De gyönyörű idő van, szeretnénk kijebb menni az udvarból. Addig-addig rimánkodtak, míg végre tyúkanyó engedett a kérésüknek. Kivezette őket az udvarról a rétre. A rét tele volt fűvel és virágokkal. A közepén patak csörgedezett. Amint a kiskacsák meglátták a patakot, egyenesen arra felé futottak. Szent Isten! Kiáltott tyúkanyó. Vigyázzatok, hogy bele ne essetek! De a kiskacsák se nem láttak, se nem hallottak. Beleugráltak a vízbe, és vígan, bugyborékolva úszkáltak a hullámok fölött. Tyúkanyó rémülten szaladgált fel és alá a parton. Segítség! Kiáltozta. A gyermekeim! Belefulladnak a gyermekeim a vízbe! Bundáskutya odaszaladt a nagy kiáltozásra, de amikor meglátta, hogy mi a baj, így szólt nevetve. Nem hiába, hogy nem értesz az ABC-hez. Tudhatnád, hogy a kacsa nem fullad a vízbe, mert mihelyt a világra jön, mindjárt tud úszni.
Tyúkanyó lassanként megszokta, hogy annyira szeretik a kiskacsák a vizet. Csak arra intette kacsáit, hogy meg ne hűljenek. Mihelyt kijöttek a vízből, mindjárt a szárnya alá vette és melengette őket. Fel is nevelte valamennyit. Szép, derék, gömbölyű kacsák lettek. Ha eljöttök hozzám, meg is láthatjátok az udvaromon, micsoda szép kacsákat nevelt nekem Tyúkanyó. Most már nagyok, és a maguk esze után mennek az udvaron. De azért, amikor vízbe mennek, Tyúkanyó még mindig elégedetlenül csóválja a fejét. Nem értem, hogyan lehet örökkön, örökké fürödni.